Elmúlt az éjszaka, véget ért, messze keleten új nap kél. Elmúlik a sötét, ébred a fény, arról mesél, milyen szép a vidék. A tenkes a dráva síkja mögött, lenéz a várra a város fölött. Gyűdön Mária temploma áll, onnan síratja a fényfiát. Siklósiak, helyti városiak, a fényfia itt áll az ablak alatt. Emberek, hát ébredjetek, Isten napja kél nektek. Kő vagyok. A város kövei, ha rájuk lép a szürke álom, megremegnek. A barázdált köpenye alatt ősi álmokat rejtegetnek, és ébrezgetnek, ha Isten kéklő tenyeréből aláhullik a pára. Kiolvad belőlük, mint a testükbe elemésztett anyag. Megelevenedik, régen elveszett életről mesél, ami belékúszik a mába, amikor ember és kő egy volt, akár az Isten. Nézlek, és hallgat a szemem, ahogy a kövek hallgatnak. Ha jól figyelsz, hallod megpendülni bennük a múlt lépéseit. Kezedbe tartva megérzed a napok melegét, a csillagok néma lámpásai alatt szökkenő létezésparányok árnyainak suhanását. Bajthozó felhőkből alázuhanó esőszagot. A víz hol édes, máskor sós, néha anyatejzamatú ízét. Kő vagyok. Csendbe falazott sikoly. Szerelmes sóhajtások sötétbarnán fölét hajló szívet tipró érintése. Karok és harangok szava. Halál. Sok-sok halál, ami maga alá gyűrt. Mert maga alá tud gyűrni a marokba illő kő, ha elég sok van belőle. És bizony itt van épp elég. Sok van belőle, akár az utánad való sóvárgásból. Hiszen ebből épültek az utak, amin először tétován csámborogva, majd magabiztosan menetelve betelepülők és hódítók jöttek, és amin riadtan elsiettek a menekülők. Esőverte piszkos kabátokban, szakadt sarukban vagy mesztéláb futottak, szinte maguk után. Otthagyták az otthon felégetett szagát. A forró füstelő szorosan mellükhöz húzva a gyerekek arcát, a holnapokba menteni. Neki feszülő izmok úgy fogta körbe őket, akár a ridegen edzett vasak a hősök szétszabdalt tetemét. Vér folyt, és ez a vér a kövekben vörösen végigvonul, mint óriási cérnaszál egy óriási takarón, ami alatt összekuporodik a jóság. Benne vagyok a kőben. Velük vagyok. Együtt merevedünk rideg anyaggá, hogy az ég vagy az emberi kéz hallgatásai alatt omoljunk apró kavicsokká, ami a szerelem habarcsa után kiáltozik, hogy épüljön végre belőlünk valami. Így vagyok kő. Így nézek rád megkövülten. Kérlek, és te nem értesz. Szétütsz, és csak morzsolsz finom ujjaid között, majd széttárt tenyeredből nekilöksz a szélnek. Hiába nézlek. Messze vagy időben és térben. Én látlak, de te nem veszel észre, mert a valóság fogva tart. Így nézlek megkövülten, amíg csak élek, és azután. A
kőből, a rajta átszüremlett vízből, a belőle pattintott tűzből és a fölé boruló földből bizonyítottan már a bronzkorban is éltek emberek a Tenkes-hegy oldalában, az alatta elterülő mocsaras síkon, amelyet a Dráva folyó áradásai öntöztek, és a belőle kipuposodó kisebb dombokon. Emlékeik legnagyobb számban a 90-es évek legvégén épült elkerülő út alapozásaikor kerültek felszínre. Az első máig is ható, jelentős kulturális hatást a római légiók sorúja hozta a vidékre. Ez pedig a szőlő- és borkultúra meghonosodása volt, ami a későbbiekben folyamatosan jelen van, és előreláthatólag meghatározó módon jelen is kíván lenni a történelmi borvidék életében. De erről a későbbiekben még részletesen is szólni fogunk. A Pannon törzseket leigázó hódítók hosszú távra kívántak berendezkedni. Ezt bizonyítják a környéken feltárt emlékek a Szársomjó tövében. A pénztelenség miatt a föld mélyének védelmébe visszaadott mozaikpadlós villa és a sok-sok faragott kő, oszlopfő, szarkofág, amelyek egy része nyilvánosan is látható. Honfoglaló, hazatérő eleink, halban, vadban és a természet egyéb kincseivel is gazdagon megáldott vidéket kaptak örökül, a Kán nembéli sok jósiak előtt itt éltektől. De nem csak javakat, kultúrát, erősségeket, hanem hitet és az abból fakadt és azt tápláló szent helyeket is. A teremtett ember és annak égi tükröződése folyamatosan kapcsolatban áll még akkor is, ha a halandó nincs ennek gyakorta tudatában, de ha jönnek a nehéz idők, akkor keresi, erősíti azokat. És a baj legalább olyan gyakori vendég volt erre, mint az áldás. Ó Isten szerelme, fájdalomfogantatója, könnyek királynője! Simogasd a gyermeket, szeresd őket a semmiért, szeresd! Szeresd idegenek között széthulló népedet, a nemzetet, mi érted hullatta vérét, és a nagyvilágban már csak sírkövek őrzik szenvedését. Ó, jöjj el, édesanyánk, tégy csodát Szűz Máriánk! Már csak fájdalmat lélegzek, add, hogy még élhessek, add, hogy könnyeid letöröljék önön tagadó magzatait, szörnyűséges vétkét, apák és fiak vétkét, lányok és asszonyok vétkét. Bocsásd meg, édesanyánk, magyarok nagyasszonya, csodatévő Szűz Máriánk. Emeld föl a porból, tedd, mint ahogyan kaptad homlokodra István úr szent koronáját. Boldogasszony anyánk, tegyél ismét csodát. Az imádság gyakran hangzott itt. A régiek csodatevő patakpartján álló táltosok helyéről, Fehér asszony szelleméről regéltek. A későbbiek pedig magyarok nagyasszonyáról, a csodatévő Szűzanya megjelenéséről beszéltek, aki szegény napszámosoktól kérte lerombolt, felégetett lakának újjáépítését, míg nem a 18. század rácdúlásait követő nyugalmasabb időkben el nem nyerte mai formáját, a Mária Gyüdi kegytemplom.
siklósi vár falai között. Az utolsó Fiági Árpád halálát követő zűrzavaros időkben az ország egyik legnagyobb főúri családjának, a Garaiak birtokába került. Garai Imre Miklós fiát túlszul adva a lázadó főuraknak, Zsigmond királyt látta kényszerű vendégségben. A Husz Jánost megégettető későbbi német-római császártól ekként nyert nagyobb birtokot és fiának nádori címet. Tőlük Korvin Jánoshoz került, majd rövid időre a török elől menedékért határokat védeni ígérő Stiljanovics Istvánhoz, aki otthon érezvén magát önálló fejedelemséget kívánt alakítani a Dózsaféle parasztháború oldalvizén, amiért a király felnégyeltette a hagyomány szerint a Göndtéri dombon, ahová még az ezredfordulón is szerb zarándokok jártak kegyelettel emlékezni ortodox szenté lett egykori urukra. Aztán reneszánsz életet élt a perényiek jóvoltából a megint csak nádori székhelyé lett vár. Míg meg nem jelent hódító hadával a közeli Mohács mezején Nagy Szulejmán, s a rózsakertjéről híres várúrnő Kanizsai Dorottya örökre nem öltözött feketébe, miután hetekig járt a várból temetni az elesetteket. A viharok után, akár a zivatarokat követő tócsák, földet, növényeket tápláló nedvessége, értéket is hagytak maguk után a vészterhes idők.
Add meg a császárnak, ami jár neki, de ha mindent neki adsz, Istennek semmi nem marad. A törékeny egyensúlyt itt a mai napig megőrizte az ember. A munkás és hódító alakította, építette, használta és élte a várost. Ahogy az emberi élet keresi, kutatja létezése hasznát, úgy találta meg ez a vidék egyik hivatását a szőlőben. Sikló
Siklós mit szól, sürögnek, forognak, köveid, fiaid jövőbe mutatnak. Mutasd meg a világnak, milyen szép is vagy. Siklós, Siklós, építsd fel a múltat. Mutasd meg a világnak, milyen lesz egy új nap. A szőlő és a bor évezredek óta jellemzi a természettel együttműködő, a természethez alkalmazkodó, a természettől mindig újra és újra tanuló embert. A szőlészet és a borászat évezredek óta nagyon jól példázza a természettől mindig tanuló embert, a természethez alkalmazkodó embert, és a kettőnek egy csodálatos szintézisét. Az az ember, aki a szőlővel foglalatoskodik, szereti a természetet, érzi, hogy neki ebben része van, és meg akarja őrizni ezt a természetet. Az emberiség kultúrájának jelentős része leképeződik ebben az együttműködésben, ahol a múlt, a jelen és a jövő is megjelenik. A valamikor elültetett szőlőtőke a múlt, a tőkéken érő szőlő a jelen, és a palaszba zárt bor a jövőt jelentik. És ez így történik már évezredek óta. A tavasszal kinyíló levelek, a későbbi virágzás, mint az újból és újból megújuló élet mutatják az ember útját. Ezen a környéken, Siklós szőlőhegyein már a rómaiak szőlőt termeltek, és talán nem is ők voltak az elsők ebben a sorban. Igazán nincs is ebben semmi meglepő, hiszen csodálatos adottságaink vannak. A nagyszerű és változatos domborzatot gazdag lösztakaró borítja, és a mediterrán hatásokkal is fűszerezett mikroklíma nagy lehetőség a számunkra, hogy évről évre kiváló borokat készítsünk. Ha jobbra tekintünk, akkor igazán képet kaphatunk arról a nagyszerű változatosságról, amit ez a domborzat nyújt. A siklósi lankák, a dombok távolabb Máriagyűd a kegytemplommal, amelyet már az ősmagyarok, még a tátosok jelöltek ki gyülekezési helyül a magyar törzseknek. Még távolabb belátható a Szársomlyó piramisokat idéző vonulata, oldalán a kőfejtővel, majd még távolabb a Siklósi várdomb, amely a környék legjelentősebb történelmi épületét tartja. A Siklósi vár a környezetből épült, a környék köveit, a hegyek köveit hordták ide, nehéz kézi munkával az elődök, és építettek maguknak a saját arcukra formázott környezetet, ahol védelmet és biztonságot találhattak.
De ugyanezeken a köveken nőnek a szőlőtőkék is, amelyek az életet szimbolizálják. Micsoda szín, mennyi erő, és micsoda életesszencia van a szőlőhéjában, hogy így az érés kellős közepén, könnyedén, ujjunk között morzsolgatva feltárulnak ezek a aroma és színvilágok. Amint elérkezik a szüret ideje minden évben, érezhetjük nyugodt szívvel, hogy megjutalmazott bennünket az élet, ugyanis egész évi munkánk, fáradozásunk egészen a metszéstől, a zöld munkákban, a fürtválogatásban ilyenkor testesül meg, és az érett szőlő, a később készíthető érett zamatos bor ígérete igazi jutalom az egész éves fáradozásokért. Leszüreteltük a szőlőt, azután bor lesz belőle, előbb csak a tartályokban, majd a hordókba kerül. És íme itt van a jövő. A jövőnk itt van, de vajon mit tartogat a számunkra? Nos, pillancsunk bele. A jövő szép megmutatkozik, csodálatos szín, nagyszerű aromák, mondhatni rózsás. Ez a jövő, amit a poharamban tartok, ez igazán ígéretesnek tűnik. 2006-os évjáratú Cabernet Franc, csodálatos textúrával, nagyszerű struktúrával. Borásztársaimmal beszélgetve a 2006-os évjáratot ők maguk is nagyszerűként értékelik, és beszélgetéseinkben arra is kitértünk, hogy milyen szerencsénk van, hogy egy olyan mesterséget űzhetünk, amely túl azon, hogy sok szenvedélyt, szépséget, sok lelki folyamatot rejt magában, azon kívül megélhetést is ad nekünk. Ez a mi szerencsénk ezzel a vidékkel, hogy ezeken a lejtőkön, ebben a környezetben évről évre tudjuk ezt úgy végezni, hogy mindannyian megéljünk belőle. És íme az egység, a természet és az ember, a domborzat, a klíma, a szőlő és a természethez alkalmazkodó ember, a levétadó szőlő, az illatát és ízét kiegészítő hordó, és végül a palack. A visszatérés az egységbe. A borászat jelentős szerepet játszott abban az évszázados folyamatban,
ami az egykori mezővárosba kereskedelmet, ipart, oktatást és kultúrát hozott. Az 1977. április 1-i várossá nyilvánítás és a kisvárosi lét máig ható alapjait adta a Duna-Dráva cement beremendi gyára, ami a térség egyetlen jelentős ipari üzemeként nem rombolja, hanem képletesen és szó szerint is védi, építi környezetét. A helyi székhelyű pénzintézethez hasonlatosan nem csak a polgári lét, hanem a sport és kultúra egyik legfontosabb mecénása is.
ember teremtette gazdagság eddig egymásra talált a Duna-Dráva Nemzeti Park óvta, az ország legtöbb napsütéssel megáldott tájával csak a lehetőségek felszínéről lebbent fel a fátyol. A vidék múltjával akár egy kődarab, várja, hogy a jelen szorgos kezei kifejtsék belőle a jövő ércét, amiből pajzsot önthet védeni magát és ráemelni a reményt. Olyan szép, olyan mély és olyan titkosan igazít minden, akár a szavak, amiket több ezer éve magyarul mondanak. Mi mindent rejt még magában ez a vidék, ahol Isten szerelme van jelen minden kődarabban. Kő vagyok. Ott vagyok, ahová dobtál. Nem mozdulok, várok. Az idők végezetéig állok földhöz szegezve. Utolsó melegeddel takarózom, őrzöm a pillanatot, ami köré messzes kővázat rakott az idő. Barázdát, ezret rajzolt rám az eső, mint a természet teszi az elhagyott csigaházzal. Csendben figyelem a nyarat, a havat, rügyező tavaszt. Lélegzetet is alig veszek, ha itt az ősz. A kőpikkelyektől alig látszik, hogy élek. Így nem félek, hogy mások is meggyötörnek. Nézlek, ahogy mögöttem vagy. Mozdulok, te jössz utánam. Rég nem az a szenvedély hajt, ami egyszer megkötött. Most már az örökkévaló, ami te hozzád tart, és valami szomorú szagú remény, hogy egyszer még találkozunk. Amikor elmondhatom, hogy mennyire féltem. Hogy milyen rossz volt egyedül. Hogy betörték és betörtem magam a fejemet. És majdnem megütöttem másokat, mert féltem. Értelmetlenül hagytam folyni véremet, mert nem benned rügyezett tovább. Téged ismerlek, ezért nem ismerek halált. Én már komolyan veszem az örök létemet. Olyan komolyan, hogy agyonverem magam. Valahol vár veled még egy nyár. Egy angyal szárnya megtörli arcomat. Mennyi élet zokog fel belül a kifelé rezzenéstelen kőarc mögött, ami csak áll a földhöz szegezve. Ott, ahová dobtál. Nem mondok le rólad, mert nem lehet. Ítélet vagy nekem, nem adomány. Végtelenül sok lépés, ami tovább vezet, hogy megérkezzek a földre, ami nem követterem, ahová dobtál. Beleborzongok, hogy megint elhajítasz, s nagy levegőt vesz belőlem a csillagtalan néma űr. De itt vagyok. Őrködöm, mit adtál, fölötte. Mindörökre. Nem mozdulok, csak ha fölveszel. Sírt az út előttem, fényes már az ösvény, még az is azt mondja, áldjon meg az Isten. Áldjon meg az
Isten minden javaival, mint kerti violát, drága illatú.